Az Isten napja, csakratisztító meditáció. Hunyd le a szemed. Védj 3 mély lélegzetet. Lazíts. Képzeld el, és lásd magad előtt s felett az Istent, mint a napot, ahogy ezernyi sugarával ontja magából szerető, ölelő fényét. Lásd, amint fényének nyalábjai egy sugárkötekként behatolnak gyökércsakrádba, átsugározva s kitisztítva azt aranyló napsárga fényével. Érezd, amint gyökércsakrád megtisztul, majd betelik ezzel az aranyló, szeretettel teli fénnyel. Majd a következőkben lásd, ahogy a napból egy újabb fénnyaláb nyúlik elő, és csatlakozik a szakrális csakrádhoz, tisztítva és feltöltve azt is sárga aranyló fényével. Majd haladunk a napvonat csakrához, ahova az Isten napjából egy újabb fénnyaláb nyúlik feléd, s tisztítja, tölti a 3., azaz a köldök csakrát. Képzeld el, mennyire fényes és tiszta. Most megyünk tovább a szívcsakrához, ahová a napból egy újabb nyaláb, a 4. nyúlik most ki, és tisztítja, tölti fel gyönyörű színével, fényével azt. A napból most kiindul az 5. fénnyaláb is, majd becsatlakozik a torokcsakrába, színével átítatva, tisztítva, és feltöltve 5. csakrádat. A 6. csakrába érve a 6. fénnyalábbal érzed, ahogy 3. szemed tisztulása és töltése során 3. szemed életre kél. Míg nem eljut a 7. nyaláb is a koronacsakrához, ahol felizzik a fejtetőd, miközben a tisztulás töltés végbe megy. Majd lásd, ahogyan az összes megtisztult csakrád 7 darab fénygömbként izzik fel egyszerre, s az aranyfényáradat betölti teljes aurádat egy aranyburkot vonva magad köré, mely egész napra energiát és védelmet biztosít számodra. Egészségedre váljék!